továbbiakban az Így lesz kerek a világ nevű programról fogunk beszélgetni vendégeinkkel, Sutákné Kolos Líviával és Hauberger Júliával. Hát meséljetek, hogy mi is ez a program sorozat, mert azért egy egészen komplex dologról van szó. Hogy van ez? Hogyan is lehet ezt megfogni, megfogalmazni tömören, mi is ez az egész? Igen, ez már egy pár éves múltra visszatekintő program, és ahogy a nevében is szerepel, ugye Így lesz kerek a világ, ember és természet harmóniában. Onnan indult ki az egész, hogy arra szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy a természettel hogyan tudunk harmóniában élni a mindennapi cselekvéseink által. Ugye szeretnénk felhívni a figyelmet a környezetbarát közlekedésre, a mindennapi választásainkra, környezetbarát fogyasztási szokásokra, szabadidő eltöltésre. Szóval hogy az életnek minden pontját szeretnénk érinteni, hogy mit tehetünk azért, hogy megóvjuk a környezetünket. És ugye pár évvel ezelőtt iskolákban végeztünk szemléletformálást, fesztiválokon, vettünk részt szemléletformáló akcióval, ami nagyon tetszett az embereknek, és úgy gondoltuk, hogy valahogy egy kicsit ezt így bővítenénk, és elmennénk egy ilyen komplexebb irányba, ahogy te is fogalmaztál, és még nagyobb réteget próbálunk megközelíteni, és még több embert bevonni ebbe a programba. Úgyhogy ezúttal ugye a cél az marad ugyanaz, hogy a természet és az ember harmóniáját valahogy így jobban összekovácsolni, jobban bemutatni, mit tehet mindenki a maga életében érte, hogy megmaradjanak a természeti értékeink, és most 4 fő tevékenységi körünk lesz, amivel ezt ki szeretnénk fejezni. Az egyik a megyejáró játék, ami egy nagyon érdekes, és bízhatunk mindenkit, hogy kapcsolódjon be. A másik az interneten zajló ökojátékok, a harmadik a kirándulások, és a negyedik pedig továbbra is a fesztiválokon való részvétel. Ugye említetted ezt a megyijáró programot, én már itt leragadnék, hogy mi is ez, mennyire bővült az elmúlt időszakban ez a szférája a rendezvénynek? Tehát, hogy ha jól értem, tehát itt azért sok hasonló dologgal foglalkozó embernek az összefogása történik? Tehát, hogy egy... Bocsánat, igen, tehát ezt a részét igen, nem fejtettem ki, tehát, hogy itt most az egyik fő cél, hogy összehozzuk azokat, tehát bemutassuk a megyének, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéről szól maga ez a kampány, a megyének a természeti értékeit bemutassuk azokat a szolgáltatókat és termelőket, akiknek a cselekvése ezekhez a természeti értékekhez kötődik, úgy, hogy azokkal harmóniában végzik a cselekvésüket, és bemutassuk és megszerettessük a lakossággal, közvetlen kapcsolatot alakítsunk ki közöttük. És akkor erre is jó ez a megyejáró program, hogy mondjuk Géza elmenjen, nem tudom, Piroska nénihez, aki vessző kosarakat készít, nem tudom, kézművesek, hagyományőrzők, őstermelők, még tehát milyen példákat tudnánk esetleg felsorolni, hogy kik kapcsoltak ebbe bele így a megye szerte? 50 darab település, több mint 50 darab település és 78 partner. Ezek között vannak kerámia készítők, vesszőfonók, zöldség-gyümölcs feldolgozók, akik a szalványokat készítenek, vendégházak, kempingek, panziók, nagyon tágkörű. És ezeket a helyszíneket lehet meglátogatni, és lefényképezkedni az Így lesz kerek a világ táblával. Majd ezt feltöltve a honlapra pontot szerezni. Tehát, hogyha elmegyek, mert ugye a megyejáró programnak az a mottója, itt a kis szórólapon is látszik, hogy kirándulj, fotóz és nyerj. Hogyha elmegyek Gézával mondjuk Nagyarba, nem tudom, mit mondtam, Piroska nénihez, a vesszőfonás mesterségét meglesni, akkor így egy selfie-t készítek akkor Gézával, és akkor mi azt beküldjük nektek, és akkor már egy lépéssel közelebb vagyunk a fődíjhoz, mondjuk. Igen. És akkor ez ilyen tombola-szerű dolog? Vagy hogy számít, hogy minél több ponton van? Vagy például, hogy van ez? Ez úgy van, ugye, hogy aki szeretne részt venni ebben a játékban, regisztrál a honlapunkon, és onnantól kezdve lesz neki egy saját oldala. Ugyanúgy, mint ahogy a partnereinknek is, akik szolgáltatnak vagy termelnek, nekik is van egy saját oldaluk, el lehet olvasni, hogy mivel foglalkoznak, hol találhatóak meg, mit kínálnak, mikor lehet őket megkeresni. Térkép is van a honlapunkon, hogy melyik településen, ahogy a kolléganő mondta, hogy melyik településen kik a partnereink, térképen is meg lehet nézni, de hogyha valaki csak éppen arra vetődik, Kisarba vagy Tivadarba vagy bárhol, ahol van partnerünk, és meglátja ezt a kis pici táblát, ami jelzi azt, hogy Így lesz kerek a világ helyszín, akkor lefotózhatja magát, okostelefonnal is akár, és akkor fel tudja tölteni rögtön a honlapunkra.
azért kell ugye, hogy feltöltse és lefotózza magát a helyszíntáblával, hogy bizonyítsa nekünk, hogy ott járt. Viszont pontozzuk azt is, hogy ha valaki környezetbarát módon közelíti meg a helyszínt, és ezt is fotóval bizonyítja nekünk, vagy ott a tudatos fogyasztás és vásárlási szokások jegyében szolgáltatást vesz igénybe, vagy vásárol. Ugye mi ezzel azt szeretnénk motiválni, hogy helyi termelőtől vásároljunk, és ne külföldi árut. Ezt külön jutalmazzuk, hogyha ilyen vásárlást végez, vagy hogyha vízi úton megy, vagy biciklivel, vagy közösségi közlekedéssel megy. Ezeket mind bizonyítja, ezekért mind pluszpontot kap, és így érje el ezeket a szinteket, ahol kaphat pólót, vászontáskát, kirakós játékot, magasabb szinteken pedig vásárlási utalványt, amit ugyanezeken a helyszíneken válthat be. Tehát akkor ez egy igazi világmegváltó kezdeményezés. Nagyon jó, csodálatos. És azért megmaradtak az eredeti elemek is, tehát amit említettél te is az elején, hogy ugyanúgy fesztiválokon, rendezvényeken ott lesztek, interneten van ökojáték, illetve azért más programotok is van. Most ez nagy falat lesz nektek, hogy tovább folytatódik ez a program, vagy abszolút ti is élvezitek, hogy végre elkezdtünk valamit, ez a világmegváltó gondolat tovább megy a megyébe, és akkor tegyünk valamit a természetért és önmagunkért. Végül is sok munkával jár ez nekünk, mivel hétvégén vagy hétköznap fesztiválon, mivel 14 fesztiválon veszünk részt, akkor közben a honlapon követjük a megyejáron ki, milyen fényképet tölt fel, valamint párhuzamosan megy az ökojáték, amelynek most indult a második ökojátéka, a memóriajáték. És akkor ezt is folyamatosan követjük, hogy ki játszik, mit játszott, és milyen szintet ért el, és a megfelelő szinthez képest akkor küldjük az ajándékát az első szinten. És milyen ajándékokat lehet nyerni, azért mondjunk néhány ilyen motivációt. Vászontáskát már említett, Livi. Igen. És van itt egy szép piros bicikli is, ha jól látom. Hát bizony az a főnyeremény, aki jól teljesít. A felhasználói szabályzat megvan a honlapunkon, és ott meg lehet tudni, hogy mit kell ahhoz teljesíteni a végén akik a fesztiválokon játszanak velünk, vagy a ökojátékokban játszanak velünk, vagy a megyejáróban részt vesznek és elérnek egy bizonyos szintet, részt vesznek a kerékpársorsoláson, ami nyáron is lesz egy sorsolás, és ősszel is lesz egy sorsolás. Jaj, de jó. Akkor minimum őszig tart ez a program. Igen, évvégéig igen, mindenképpen. Mondjatok már egy pár rendezvényt, hogy hol találkozhatunk majd veletek. Azért gondolom van egy pár helyszín már a ti fejetekbe is, hogy na, akkor ezen a fesztiválon ott lesztek, ezen a falunapon mindenképpen integettek majd az embereknek. 2 voltunk már a múzeumfaluban. Tényleg május 1-én. Igen, meg húsvétkor. Ott már több százan játszottak velünk. De akkor ezek a fesztiválok olyanok, amik itt a megyében kerülnek meg? Igen, ez a megyéről sajnos. Megyéről szól. Akkor május 17-én Tiszavasváriba fogunk menni az Öhön Forgató Fesztiválra, ez a legközelebbi esemény, ahol ugyanúgy játszhatnak velünk a résztvevők, és egy feladat sort kell kitölteniük, ahol Szabolcs-Szatmár-Bereg megye települését kell kitalálni. És hogyha helyesen kitalálja ezt a 4 vagy 5 darab települést, akkor az ajándékasztalunkra választhat ajándékot. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Én azt kívánom, hogy ez az újabb lendület is olyan legyen, mint az előző, sőt, még jobb. És önöknek, hölgyeim és uraim, pedig azt kívánom, hogy minél több így lesz kerek a világos helyszínt találjanak meg, és fotózzanak, majd nyerjenek. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.